És hogy ajándékot a télapó meg a Jézuska? Hát én szerintem a télapó az csokoládét hoz nekik. Nem. Miért nem? Ő csak azt mondja, hogy nem hoz csokoládét. Hanem mit hoz? Játékot csak. Biztos? Biztos. És akkor a Jézuska? Ő a játékot. Hát mi ha írjuk a Jézuskának egy csokit, akkor azt hozzák. Ja, hogyha azt írjuk, hogy csokit hozzon, akkor csokit hoz? És ha a télapónak azt írjuk, hogy csokit hozzon, akkor mit hoz? Akkor csokit hoz. Ja, értem. Akkor is csokit. És a karácsonyfát ki hozza? A Jézuska. Vagyis. És hogy hozza ide a karácsonyfát? Várjál már, ezt én nem is tudom. Hogy hozza a karácsonyfát? Odaállít a tévé mögé, aztán nem látjuk a tévét. Megnézed? Aha, de várjál már, miért odaállítja a tévé mögé? Elé. Mert De hogy hozza be? úgy, hogy bejön. Na de hogy mikor hozza be? Reggel? Reggel. Nem. Jó, hát akkor ne beszéljük meg, akkor nem írunk a Jézuskának. Nem. Jégy. Akkor beszéljük meg. Csak apának mondta, hogy ne ide. Hát te fölveszi a videóra. Hát, hogyha a télapó meg akarja majd nézni. Akar irányítani. De figyeljél már, azt mondd el nekem, kérlek, hogy a Jézuska hogyan díszíti fel a karácsonyfát, mert én ezt nem tudom. Úgyhogy nagyon sok díszeket fog rá. És még mit? Hát, Gyertyát is? igen. Nem. De. Komolyan? Na de hogyha annyira sok díszt felrak, akkor azt hogy hozza fel, hogy az Iréne ne szóljon, hogy ne hangoskodjon a Jézuska a lépcsőházba? Nem szól rá. Nem szól rá az Iréne? Te és mit fogsz kérni a Jézuskától? Azt mondd már el nekem. Minden. Na de várjál. Tűzoltót. De milyen tűzoltót? Olyan távirányítót. Tűzoltót. Tűzoltó autót? De mi megy majd körbe-körbe a lakásba, vagy hogy? Igen, igen, neki apának. De várj, és ki fogja irányítani? Én. Hogyan? Úgy, hogy arra meg a fölre. Igen. Meg föl. Mi? Csak nem majd fölmegy a falon, vagy hol? Igen. Ne. Ide. És akkor És akkor... leszedi a legyeket? Igen. Hát ez nagyon vicces lenne. Kinyitom az ember, medagadat, bedállom. Így lesz. És a barkának mit fog kérni? Boba. Mert Ja. ő csak kicsike. Ja, értem. Te már nagy vagy? Táblával. Ennyi csokit. Egy egész tábla csokit? Igen. És azt hogy fogod megenni? Ham. Én egy egész tábla csokit megeszem. Komolyan. Igen. Ez mit fog mondani hozzá Jézuska? Hát mit fog szólni hozzá Jézuska, ha megeszed az egész táblával? Mit? Hát, hogy enye, gyorsan fogad mosni. Kiukadnak a fogaid. Nem. De olyan földnyúl, Manu. Te figyelj már is, azt akartam még tőled megkérdezni, hogy szilveszterkor hogyan fogunk bulizni? Buli. Csinálunk lufikat? Igen. Táncolunk is? Igen, buli. És a tűzijátékot hogy fogjuk megnézni? A színpadon. Igen?